Támogatója az Istenhegyi Géndiagnosztikai Centrum, a termékenység és magzati diagnosztika, valamint a NIP-tesztek szakértője. Mit tegyünk, ha gyermekünknél krónikus betegséget gyanítunk? Például allergiával, urológiával, kardiológiával kapcsolatos problémákat, esetleg fejlődési eltéréseket tapasztalunk. Egy budapesti diagnosztikai központban látogattunk, melynek új gyermekrendelőiben kiemelten foglalkoznak ezekkel a betegségekkel. Önök már több mint 10 éve foglalkoznak speciális gyermekellátással. Ezekre a problémákra milyen lehetőség van a gyógyírt illetően, milyen kezeléseket kaphatnak ezek a páciensek, akik ide érkeznek önökhöz? Gyermekellátások közül az allergiával és a urológiával foglalkozunk. Az urológia problémák egy részénél van egy nagyon híres professzor, aki Németországból jön ide. Ő operálja a gyerekeket, a kisebbeket, vagy a egyszerűbb műtéteket saját orvossal oldjuk meg. Az allergia esetében pedig arról van szó, hogy ugye ez egy hosszabb folyamat, először ki kell deríteni a probléma forrását, és utána való kezelést kell kimunkálni. A speciális rendeléseken túl beszeretnénk vezetni a általános gyermekgyógyászatot. Ez akkor lesz nagy jelentőség, amikor sikerül megvalósítanunk azt, hogy munkaidő után, esetleg éjjel és hétvégén is rendelkezésre álljunk a pácienseknek. Egyre több gyerkőznél tapasztalható valamilyen ételérzékenység vagy allergia. Először is tisztázzuk, hogy mi a különbség a kettő között. Az ételérzékenység az tulajdonképpen annyit jelent, hogy valamilyen reakciót jelenik meg az ételfogyasztását követően. Nem minden ételérzékenység allergia, de az allergia az érzékenység egyik fajtája. Ha valamilyen tünetet tapasztalunk, akkor hová forduljunk, kihez forduljunk? Hát leginkább olyan tüneteket érdemes figyelni, hogy közvetlenül, tehát percekkel az étel elfogyasztása után néhány percen belül, fél órán belül jelennek meg esetleg száj körüli kiütés, száj, szemhéj, dagadás, csalánkiütés, esetleg hányás. Ezek azok a tünetek, amik arra utalnak, hogy esetleg ételallergia állhat fenn. Akkor allergológushoz érdemes elvinni a gyereket egy kivizsgálás céljából. Nagyon sok kislánynál és kisfiúnál fordulhatnak elő húgyúti vagy szervi problémák. Mikor érdemes szakemberhez fordulni ezekkel? Valóban a kislányoknál elég gyakran kialakul felhágó fertőződés. Ennek a hátterében nagyon sokszor valami banális ok áll, könnyű kideríteni az okot. Például egy kis hajak összetapadása, ami egy kis beavatkozással megszüntethető, és ezáltal ezek a előfordulási gyakoriságok jelentősen redukálhatók. Kisfiúknál hasonló a fitymabőr letapadása, amely miatt szintén kialakulhat gyulladás. Ennek is az időben történő megszüntetése egyszerű szakember kezében. Sok esetben ezek az elváltozások már a várandóság időszakában is kiszűrhetők, így például a vesemedence tágulat, de ezeknek az ellátása csak születést követően lehetséges. Máskor viszont egy szűrővizsgálat az alkalmas arra, hogy a fejlődési rendellenességeket felismerjük, így például a fiúknál a le nem szállt here vagy a vízsérv előfordulását. Hasonló elváltozás a húcső fejlődési rendellenesség, amely súlyos fokozatban már magzati életben is észlelhető, de ennek is az ellátása gyakorlatilag a születést követően történik meg. Rovatunk támogatója az Istenhegyi Géndiagnosztikai Centrum, a termékenység és magzati diagnosztika, valamint a NIP-tesztek szakértője.